Jó, ez Wikipédia. A Hyksoszokról, akik a héberek voltak, ezt megnéztük az előző videókban. Ugye ezek a sémita törzsek mennek, ugye, tehát ez a cselekmény Jákob, mikor Józsefhez mennek a családjával Egyiptomba, és Caán városában telepednek le. Caán városa azért hívták Caán városának, mert a Caán azt jelenti, hogy pásztor. Van egy ilyen jelentés is, hogy pásztor. És azért hívták úgy, hogy pásztorok városa. Ugye ahonnan a kivonulás megtörtént. És azt írja Hyksoszokról, hogy szemita emberek voltak, akik Egyiptomba mentek. Ezeket a külföldieket esetleg kánaanitákkal vagy nomádokkal ugye azonosítják. De azt is megnéztük, hogy miért, mert ugye a hely meghatározás, location, ugye az Kánaán földjéről azt mondja, mikor Józseffel beszéltek a testvérei, és nem ismerték fel Józsefet, akkor azt mondták, hogy pásztorok a te szolgáid, pásztorok, és hogy Kánaán földjéről jöttünk eleséget venni. Ezt mondták neki. Józsefnek. Meg ez egy érdekes dolog, hogy Josephus, az ókor legtöbb írója, Hykszoszt a zsidókkal társították. Ugye nem véletlenül. Josephus kijelenti, hogy amikor a Hykszoszt kiűzték Egyiptomból, megalapították Jeruzsálemet. Ugye Caán városából történt a kivonulás, ahol a Hyksos, Jákob fiai, Jesera-Ál fiai laktak. És Caán városának a nevéből jött létre mármint úgy értem, persze, hogy Caán városa, Caán városából lett a későbbi Cajauán, ami Sion, ami Jeruzsálem. Caán, Cajauán, és így megalakul a Jeruzsálemet lakó népcsoportnak a neve, ami Cauanayam. Oké? Szóval, hogyha ezek után nem világos valakinek, hogy a mi népünk honnan is származik, innen, akkor annak semmi nem lesz elég. Akkor nem tudom, hogy mit csináljak még. És itt azt írja a Hyksoszokról, akiket Amu és a Shasu people néven említettek, hogy Ábrahám rokonságban állhatott a nyugat-ázsiai népekkel. Tehát ők sémiták voltak Kánaán földjén. És ugyanabban a periódusban érkeztek Egyiptomba, mint amit a Tavarrá, a Tóra elmond nekünk. Ugyanarra az időszakra teszik a Hyksoszok bevonulását Egyiptomba, és a kiüzetését is úgymond a Hyksoszoknak, mint amikor megtörtént a kivonulás. És még valami. Itt azt írja a Hyksoszok technológiájáról, Hyksos használata, igen, fordítás, na mindegy. Lótemetkezések azt sugallták, hogy a Hyksos mind a lovat, mind a szekereket Egyiptomba vezette. Itt azt írja, a lovat valószínűleg a Hyksoszok vezették be Egyiptomba. És az egyiptomi művészet kedvelt kultúrájával vált. Oké? Tehát ugyanaz a periódus, mint a Tavorrában, a Torában. Ugyanaz a periódus, amikor a héberek Egyiptomban voltak. Jó? Tehát most már abszolút, ezek után nem világos valakinek, hogy a Hyksoszok nem kánániták voltak, hanem héberek,
Jesara áll, vagy Jákob gyermekei, családja, akkor annak nem tudom, hogy mennyi kell még, vagy nem tudom annak milyen, mert ezek bizonyítékok, ember. És az, hogy még az évszámok is megegyeznek, az szerintem elég kéne legyen mindenkinek. De amúgy azt már elmondtam, hogy a Hyksos, mint nép, héberek, ilyen színűek voltak, és hasonlítanak ránk cigányokra, hasonlítanak az őslakos indiánokra, hasonlítanak az úgynevezett Latino people, a amerikai őslakosokra. A Latino people. Oké? Mert mi egy nép vagyunk. És amit még én kiemelnék innen, ugye a lovakat, azokat a Hyksosok, a héberek vezették be Egyiptomba. Ők hozták magukkal a lovakat, jó? Még egy kérdésem mindenkinek. Hallott már valaki a lovász cigányokról? És hogy ők lovakat tenyésztenek, lovakkal foglalkoznak?